Kezdjünk neki. Mielőtt elkezdenénk, jó-e a kép és jó-e a hang? Kérek visszajelzéseket. Lehet-e látni, lehet-e hallani bennünket? Résztvevőktől szeretnék kérni visszajelzést, hogy jó-e a kép, jó a hang. Rendben, kapom. Köszönöm szépen. Jó, akkor még egy nagyon kicsit várunk, mert látom azért már szépen gyűlik a csapat. Tökéletes, nagyon szépen köszönöm a visszajelzéseket. Jó, én azt gondolom, hogy jó a kép, jó a hang. Vártunk is egy kicsit, tehát senkinek nem lehet ellenvetése. Lenne egy olyan kérdésem, és megint így kérek visszajelzéseket, hogy mit szólnátok ahhoz, hogyha tegeződnénk? Szó lehet-e róla? Könnyebb lesz talán a beszélgetés. Megint dolgoztatok mindenkit egy kicsit. Jó, köszönöm szépen, köszönöm. Rendben, jó, akkor maradunk a tegeződésnél, akinek esetleg a végén ez nem igazából szimpatikus, vele meg itt magázódunk, jó lesz? Jó, tehát ezt így hallottam egyszer régen, és nagyon tetszett. Jó, na, akkor neki kezdenék ennek a webináriumnak. Itt igazából arról szól, mint ahogy meg is lett hirdetve, hogy 5 titkot szeretnénk elárulni a cukorbetegségről. Ezek olyan titkok, amik talán közkézen is forognak, de valahogy mégiscsak úgy elsikadnak a nagyvilágban, és mégis elmegyünk egy másik irányba. Szeretnénk ennek okán bemutatkozni, hogy kik vagyunk, mik vagyunk, és miért merünk erről beszélni. Engem Fábián Ferencnek hívnak, még egyszer szervusztok. Én a Zafír organikus termékcsaládnak a képviseletében vagyok itt jelen. Mi tényleg csak egy pár mondatot szeretnénk elmondani erről. 16 évvel ezelőtt úgy döntöttünk, hogy szeretnénk egy olyan valamit létrehozni ebben a világban, ami a természetre alapul, tehát amit a természet létrehozott gyógynövényeket, azokat becsomagoljuk a kor lehető legjobb és legjobb technikái alapján, hogy odaadhassuk az embereknek azért, hogy ők meggyógyulhassanak. Ez egy igazán szép cél, én úgy gondolom, ez a mi küldetésünk. Jelenleg ott tartunk a 16 év alatt, hogy eljutottunk most már Magyarország összes bioboltjában nagykereskedésébe, és több mint 100 termékkel vagyunk jelen, és ezek igazából ezt adja azt a hátteret adni, ami miatt megmerek itt szólalni előttetek. Jó, és szeretném bemutatni dr. Kecskés Norbert urat, akit meghívtunk erre a webináriumra, mert ő ugye az orvostársadalom egyik kiemelkedő alakja, és az ő szakértelmét szeretném bevenni ehhez a bemutatkozáshoz, ehhez az 5 titoknak a felfedéséhez. Úgyhogy megkérem Norbertet, hogy ő is mutatkozzon be, mondja magáról néhány gondolatot. Én is tisztelettel köszöntök mindenkit, és nagyon mondjam el, hogy nagy megtiszteltetés, hogy most itt lehetek. Igen, már elég sok éve ismerem mondjuk így ezeket a készítményeket. Én orvos-természetgyógyász vagyok, háziorvostan szakorvos, és táplálkozástudománnyal foglalkozom idestova most már 15 éve. És hát én a magánrendelésemen az egy nagyon fontos szempont, hogy 100%-ban természetes alapú mondjuk hatóanyagokat, készítményeket javasoljak, és hát most már jó néhány éve találkoztunk a Ferivel. Nagyon sok szempontból együtt gondolkozunk, és ennek így az eredménye, hogy most én itt ülhetek, és majd mondhatok néhány dolgot, mondjuk így a cukorbetegségről, vagy mondjuk az inzulinrezisztenciáról, meg nagyon sok tapasztalati ténnyel gazdagodtam, mondjuk az elmúlt sok év alatt. Köszönjük szépen, és indítsuk el ezt a beszélgetést.
Nem tudom, szerintem akár rögtön neki is indulhatunk annak, hogy kinek mi a... Tehát nagyon sok olyan dolog van a világunkban, ami többek között félre van vezetve. Tehát bizonyára mindannyian tudjátok azt, hogy a cukorbetegség az jelenleg az van kimondva, hogy ez egy komoly betegség. Nekem egy picit más erről a véleményem. A cukorbetegség egy tünet. Tehát egy olyan problémának, egy olyan oknak a megjelenült változata, amit igazából nagyon kevés alkalommal kezelnek. Tehát nagyon kevés hogy is mondjam, az orvos, az a gyógyászat, aki azt mondja, hogy igen, ezt ne úgy kezeljük, hogy tegyünk hozzá inzulint az embereknek azt hiszem valami technikai probléma adódott. Elnézést kérek egy másodpercre. Én hallak, látlak. Igen? Akkor jó. Itt nálam van akkor valami pricek van, és nem tudom, hogy mi az. Jó? Na, most úgy néz ki, hogy valami történik, de nem. Aha, na, sikerült. Jó, tehát valahonnan máshonnan kellene megközelíteni ezt a problémát, mint amit egyébként meg szokták közelíteni, és ez a más megközelítés talán más alapanyagokat, más gondolati világot kell, hogy felépítsen. Itt arra tudok gondolni, például most a mi esetünkben, hogy mióta foglalkozunk mi gyógynövényekkel, tehát ugye mióta a cég megalapult, azóta sem más nem csinálunk, csak gyógynövényekkel foglalkozunk. És arra jöttünk rá, hogy történik valami a világban. Tehát amikor megszületik egy ember, ő úgymond egészséges. Egészségesnek születik. Ebben gondolom mindannyian egyet tudunk érteni. Egy természetes közegben megszületett emberrel el tudunk indulni abba az irányba, hogy akkor ő egészségesen éli az életét. Na már most, ha ezt meg tudjuk oldani, akkor nincs gond. Viszont ha valamilyen egyensúlyi probléma támad, akkor ezt valahogy másképp kell megoldanunk. Tehát ugye jön a betegség, és erre a betegségre megpróbálunk olyan megoldásokat keresni, mint egy pillanatot várjatok, légy szíves. Jó? Na, tehát ott tartunk, hogy valamilyen más megoldást kellene keresnünk. De miért kell más megoldást keresnünk? Azért, mert a jelenlegi megoldások nem oldják meg a problémákat. Ebben a Norberttal is általában mindig egyet szoktunk érteni, hogy bár ő orvos, és mégis arról szól a gyógyítása magának a cukorbetegségnek, hogy adjunk inzulint az embereknek, hogy a tüneteket megpróbáljuk kezelni. Na most nagy valószínűség szerint a tünetek kezelésével és az eddigi tapasztalatok alapján eljutunk odáig, hogy az embereknek folyamatosan egyre több inzulint kell azért adni, hogy eljussanak odáig, hogy szépen lelassuljon az a bétasejt, ami a hasnyálmirigyben van, és egyre kevesebb inzulint termeljen. Na most, hogyha ha nem termeli az inzulint, akkor még több inzulint teszünk be a szervezetbe, és ez a még több inzulinnal eljutunk odáig, hogy nagyságrendileg szépen lassan leáll a bétasejtünk, és több 10 év kell ehhez természetesen, de a végeredmény az lesz, hogy nem fog tudni működni. És innentől kezdve azt tudja mondani az orvoslás, hogy egy gyógyíthatatlan betegségről beszélünk. A Norbi tud ebben nekem segíteni, és el tudja mondani azt, hogy például, nem is nekem, tehát ugye el tudja mondani azt a véleményt, azt, ami most van a világunkban, és erre megkérni egy kérdés formájában, hogy beszél nekünk az inzulin rezisztenciáról, ami tulajdonképpen ennek a cukorbetegségnek az előszobája. Így van.
Ez egy nagyon, azt is mondhatnám, hogy érdekes, és nem is betegségnek mondanám, inkább tünetegyüttesnek, vagy inkább tüneteknek, ez az inzulinrezisztencia. Azért miről van szó? Igazából a nevében is benne van, vannak bizonyos, nem akarok itt nagyon tudományos fejtegetésekbe és nagyon anatómiába és életembe belemenni, a lényeg az, hogy vannak a sejtek, akiknek inzulin kell azért, hogy a szénhidrátot fel tudják venni. Na most ezek ilyen receptor szinten történnek, és ezek egyszerűen megváltozik az érzékenységük, tehát gyakorlatilag nem fognak úgy reagálni az inzulinra, nem fog úgy reagálni ez a folyamat, ahogy kellene. Mi a következmény? Nyilván a hasnyálmirigy, tehát a szervezeteim mindig azt szoktam mondani, hogy jól össze van rakva, tehát az nyilván érzékeli ezt a folyamatot, és egyre több inzulin szükséges ahhoz, hogy azt a megfelelő működést, ugye a szénhidrát cukoranyagcserében, szénhidrát anyagcserében elvégezze. Na most ez azért egy érdekes betegség, mert ez nagyon-nagyon gyakori. A probléma ott van, hogy teljesen kifejezett tünetek, azok tünetekkel nem leírható nagyon sok esetben. Általános tünetek vannak, amik azért nyilván, hogyha az ember már sok ilyen pácienssel találkozott, és mondjuk több tünet megjelenik egyszerre, akkor nyilván a legfontosabb, hogy gondolni kell rá. Ugye most tisztelettel a hölgyeknek, de sajnos ebből a szempontból is nehezebb helyzetben vannak, mert ugye a hormonális rendszernek, ugye az inzulin az egy hormonként is működik, a hormonális rendszernek a működésében tapasztalható mondjuk ilyen hiányosságok, vagy kóros működéseknek a jele vezet sokszor oda, hogy végül is kiderüljön, hogy erről az inzulinrezisztenciás állapotról van szó. Ugye ez tényleg a legnagyobb veszély, vagy az, hogy a 2-es típusú cukorbetegség, ha ez nincs kezelve, nincs optimalizálva, inkább így mondom, tehát ez nincs helyretéve, akkor ebből a 2-es típusú cukorbetegség fog valamikor kialakulni. Ugye mik ezek a tünetcsoportok? Hát ugye ez egy érdekes dolog, mert nyilván biztos, hogy van emésztőrendszeri tünet. Na de ugye nem, hát puffad az ember időnként hányingere lehet, ilyen hasmenéssel járó állapotok, de ez nem semmi konkrét megfogható. Nyilván van egy ilyen általános gyengeség, kisebb fizikai terhelésre is ugye sokkal jobban elfárad, például. Most ez egy zárójelbe teszem, tehát most itt az utóbbi néhány évünk pont erről szólt, ugye a Covid kapcsán, ezek ugyanerre elmondható, tehát a Covid fertőzéses dolgokra ugyanezek a tünetek. Aztán nyilván vannak különböző bőr problémák, amiből mondjuk következtetni lehet, hogyha egyéb tünetekkel is párosultak, vagy ha csak önmagukban jelentkeznek. Például ugye ilyen pattanások megjelenése, akkor fokozott szőrzetnövekedés, ugye ez is nyilván a hormonális rendszerrel a működés zavarával van összefüggésben. Hajhullás. Ez érdekes, mert a hajhullásra nagyon sok betegség okoz, vagy eltérés okozhat hajhullást, de például az önmagában is egy hajhullásra mindenképpen érdemes gondolni, hogy ez az inzulinrezisztencia helyzet áll fenn. Ugye a hölgyeknél mondtam, hogy a hormonális rendszer ugye sokkal-sokkal bonyolultabb a szabályozása, mint az uraknál, és például ugye menstruációs problémák alakulhatnak ki. Ugyanennek mondjuk a férfiaknál bizony merevedési zavarok is jelezhetik ezt a fajta eltérést. Nyilván akkor ilyen éhségrohamok, aztán ilyen hirtelen, ilyen édesség utáni vágy, de ezek is nem tehát önálló konkrét tünetet nem lehet megfogni. Ezek, hogyha egyszerre megjelennek, vagy mondjuk több ebből mondjuk megjelenik, akkor bizony mindenképpen gondolni kell rá. Aztán van így mondjuk a testsúlyváltozás. Hát sajnos ez nem testsúly csökkenéssel jár, hanem testsúly növekedéssel, és ez jellegzetes, ez az alma típusú, tehát a hasi elhízás, ez mondjuk lehet egy jellegzetes tünet ennek az állapotnak. Ugye a legfontosabb diagnosztizálás, hogy gondolni kell rá. Sokszor egyébként hozzám úgy jönnek el, illetve úgy derül ez ki, hogy például ugye a hölgyeknél a hormonális rendszer, tehát menstruációs zavarok, vagy ugye teherbe szeretnének babát, gyereket, és egyszerűen nem sikerül. És a kivizsgálások egyik részeként most már azért rutinszerűen csinálnak ugye egy inzulinrezisztencia vizsgálatot, amit rögtön mondok, hogy ez egy viszonylag egyszerű vizsgálat, ez egy terheléses vércukor vizsgálatnak felel meg, ami azt jelenti,
hogy éjgyomorra levesznek vért, utána egy borzalmas ilyen édes folyadékot megitatnak a pácienssel, és utána bizonyos időszakokban szintén vesznek vért. Ez ugye 60 perc után, 120 perc után, akár attól függ, melyik laborban csináltatja az ember, de a 60-120 perces az mindenképpen benne szokott lenni, és akkor megvan az eredmény. Van egy úgynevezett, ez egy index számítás alapján, most elmondom, hogy van egy HOMA index, de ez most már minden laborban, hogyha ilyen inzulin szintet is mérnek, ja igenis, nem csak a vér, tehát nem csak a vérben lévő tehát cukrot, tehát a vércukor szintet mérik ilyenkor, ezeknél az időpillanatoknál, hanem nyilván az inzulin szintet is. És a kettőnek az együttes változásából van egy index, ez egy ilyen arányszám, amit HOMA indexnek hívnak, és nagyon egyszerű, ha 2 felett van, akkor hajlama van valakinek az inzulinrezisztenciára, ha 4 felett, akkor pedig már kialakult inzulinrezisztenciás állapotról beszélünk. A hajlamot azt úgy kell érteni, hogy bizony, sajnos a családban előforduló például 2-es típusú cukorbetegség, ez a vizsgálatok alapján bizony hajlamosíthat az inzulinrezisztenciás állapotra. Nyilván, ha valakinek mondjuk a családban van egy 2-es típusú cukorbeteg, akkor, és ezek a tünetek mondjuk nagyjából ez megvan, és egyéb okot nem találnak, akkor mindenképpen gondolni kell rá. Kezelés, ugye? Hát ez egy érdekes dolog, mert most már azért a szakma szabályának megfelelően benne van, hogy mozgás, táplálkozásban bekövetkező változtatás. Nyilván most itt azt mondom, hogy életmódváltoztatás, iszonyatosan elcsépelt kifejezés, de mégiscsak a lényeg, hogy kezdjen el valaki mozogni, és a táplálkozásán változtasson. De nagyon sok esetben, sajnos, azt kell mondjam, rutinszerűen adnak gyógyszert is ezekben az állapotokban, méghozzá a metformin a hatóanyag, ennek a metformin hatóanyagú gyógyszert szoktak ilyenkor adni. Ez az én tapasztalataim alapján, ez az inzulinrezisztenciás állapot, ahogy ugye a Feri is utalt rá az elején, az első mondatai között, ez egy állapot. Tehát én ezt semmi esetesen betegségnek mondom, és ezt teljesen normálisan, hogy is mondjam, még azt is mondhatnám, hogy viszonylag rövid idő alatt, tehát semmi esetesen évek alatt, ezt vissza lehet fordítani, tehát lehet optimalizálni az inzulin érzékenységét ezeknek a kis receptoroknak. A helyzet az, hogy sajnos itt illetve hát sajnos vagy nem sajnos, vagy inkább azt mondom, hogy hál' Istennek vannak olyan gyógynövények, amelyek nagyon jól tudnak segíteni ebbe, és ahogy már az előbb elmondtam, a mozgás, a táplálkozásban bekövetkező változtatás, és plusz a gyógynövények segítségével, vannak kifejezetten egyébként olyan gyógynövények, amelyek nagyon jól tudják ezt a receptorérzékenységet visszafordítani, optimalizálni. Ezeknek a segítségével viszonylag rövidebb idő alatt sikerélhető el. Ahogy már az előbb utaltam rá, itt ugye az egyéb megjelenő, sajnos komolyabb betegségek hajlamát, illetve esélyét növelheti ez az állapot, és ha belegondolunk abba, ilyen például a stroke kockázatát növeli, a szívroham kockázatát növeli, ugye a hölgyeknél a policisztás vese, tehát az ilyen cisztás betegségek előfordulását, ugye mondjuk a kismedencében, a petefészkekben, tehát ezeket mind-mind sajnos növel, tehát az esélyét, a kialakulásának az esélyét növelheti, és ha most belegondolunk abba, hogy ez az állapot gyakorlatilag idézőjelben mondom, ez némaként is sokáig fennállhat, akkor bizony ez mindenképpen egy olyan szituáció, vagy egy olyan dolog, amit ezt mindenképpen érdemes megnézetni, azért is mondom, mert ez egy viszonylag egyszerű vizsgálat. Jó, hát a fájdalmasság az annyi, hogy mondjuk 3-4-szer vért vesznek az embertől. Jó. Nagyon szépen köszönöm a kimerítő választ. Ugye a következő kérdéseimre is kaptam a válaszokat már, viszont azért lenne még néhány érdekes kérdés, amit az előbb én már így feszegettem, arra nagyon kíváncsi lennék a véleményedre, hogy a hagyományos orvoslás és a természet között milyen különbséget látsz? Tehát ezt hogyan fogalmaznád meg? Igen, ez egy nagyon érdekes, és igen, és ez én azt látom, hogy akik a hagyományos orvoslásban dolgoznak, nyilván ők van egyfajta, egy ilyen bűvös
mondjuk így mondat, ez az evidence-based medicine, ez a tényeken alapuló orvoslás, és azokat a dolgokat, vagy azokat az eredményeket fogadják csak el, amelyeket nagyon komoly, sok évig tartó, mondjuk ilyen több szintű teszteléssel és vizsgálatokkal bebizonyították. Ugye ez a gyógyszereknek, a hatásmechanizmusának, a mellékhatás profiljának, mondjuk az ellenőrzésére szolgál. Én azt látom, hogy aki állandóan ebben vagy ilyen környezetben van, az már szinte rutinszerűen ad gyógyszereket a különböző mondjuk betegségekre, hogyha mondjuk felkeresi a páciens őket, van egy diagnózis. Ugye a másik, még egy nagy különbség, hogy a nyugati orvoslás, ez diagnózis centrikus. Tehát ugye a kivizsgálások addig folynak, míg nem lesz egy diagnózis. Ez nem feltétlenül probléma, nyilván, mert hogyha panaszok vannak, akkor az okát azt mindenképpen érdemes megtalálni, hiszen csak így lehet segíteni. Na most ugye, ha belegondolunk abba, hogy ugye az első gyógyszerek is, szinte még most is vannak olyan gyógyszerek, amelyek gyógynövényekből készülnek, akkor ugye, és a gyógynövényeknek tényleg, és ez tényleg nem elcsépelt, hogy sok évtizedek, évszázadok során kialakuló tapasztalati tények alapján vannak meg a megfelelő olyan hatásaik, amelyeket most már azért hangsúlyozom, nagyon komoly klinikai vizsgálatokkal is már igazolták. Nem kell messze menni, van egy internetes orvos, sokféle van, de amit én ugye el szoktam mondani, ez az internetes orvosi könyvtár, ez a PubMed úgy van leírva, ezt beírhatja mindenki a Google-ba, megtalálja, és itt, ha beírja mondjuk a latin nevét bármelyik gyógynövénynek, vagy mondjuk az angol nevét, akkor egy listát kap, hogy milyen vizsgálatok történtek, kik körében végezték ezeket a vizsgálatokat, és milyen eredményeket találtak. Azért mondom, hogy ez én azt gondolom egyébként, hogy én nem választom külön. Nyilván én kicsit más szemlélettel is nézem ezeket a dolgokat, mert nyilván voltak olyan történések az életemben, vagy az én orvosi pályafutásom alatt, amikor például nem biztos, hogy a szintetikus hatóanyagok segítettek csak, hanem utána nyilván az ember egy kicsit elkezdett körülnézni, hogy vannak ennek természetes mondjuk segítsége is, és bizony úgy nagyon jól működött a dolog. Na most még egy nagyon fontos dolgot szeretnék kiemelni, ugye a szintetikus dolgokról, hát mondhatja a gyógyszereknél, ott mellékhatással sajnos mindig kell számolni. A természetes hatóanyagoknál ellenben nem. Egész egyszerűen ez úgy működik, hogy mivel természetes hatóanyag, és nagyon fontos, hogy 100%-ban természetes hatóanyag legyen, abból annyi fog bekerülni a szervezetnek arra a helyére, ahol működik, amennyi kell. A felesleg, az kiürül. És még egy nagyon fontos dolog van, nyilván természetes hatóanyagok között is óriási különbség van. Mert iszonyatos, olyan kínálat van az interneten, hogy hazajönnek páciensek, a konzultáció jelentős részében csak azt, arról beszélgetünk, hogy ő most mit használ, és mi a jó, meg mi a nem, hogy egyáltalán ilyet talált az interneten, olyat talált az interneten. De ezt mindig azt mondom, hogy ezt érdemes, mielőtt rendelünk, egy szakember tanácsát kikérni, mert óriási kínálat van, és sajnos azt kell mondjam, hogy egy mondjuk olyan, megkockáztatom, hogy egy olyan 15-20% az, de még lehet, hogy kevesebb, amelyik tényleg olyan minőségű, amit mondjuk érdemes egyáltalán bevinni a szervezetbe. Nyilván most itt vagyok, tehát a Zafír webináriumán, én nagyon sok Zafír terméket használok, és el kell mondjam, hogy többek között azért is, mert én meggyőződtem arról, hogy 100%-ban természetes alapú hatóanyagokkal dolgoznak, feriék, és ráadásul még ez még nem is, nem is, ez egy nagyon fontos dolog, de az előállítás, hogy abba ugye a kis kapszulába bekerülnek a hatóanyagok, az is egy ilyen speciális kivanatos eljárás során, ami egy hidegsajtolási eljárással során kerül sor. Tehát az is nagyon fontos, hogy milyen módon kerülnek azok a kis hatóanyagok, a kivonatok bele a kapszulába. Jó, tehát ezek mind nagyon fontosak, és hát tehát vannak különbségek, ugye, ahogy elmondtam. Én mindenképpen ezt a mellékhatás profilt, ezt mindenképpen fontosnak tartom, hogy ugye a természetes hatóanyagoknál nincs ilyen.
vagy legalábbis elvétve és minimális mértékben. Ismételten köszönöm a kimerítő választ, és ehhez tudnám csatlakoztatni azt a gondolatot, hogy akkor kinek is szól és kinek nem szól ez a webinárium. Tehát tulajdonképpen azoknak szól, akik szeretnének ebből a betegségből úgymond kimenekülni vagy kijönni. Ez egyik, a másik pedig azoknak nem szól, akik azt mondják, hogy hát ők maradnak a régi, jól bevált dolgoknál, amiket nem szabad természetesen elvetni, mint ahogy a Norbert is mondta, mert ugye szükség van sokszor a hirtelen életmentésre, ezeket nem szabad elengedni. Jó, a webinár végén majd lehet kérdezni, jó? És a webinárnak a célja igazából az lenne, hogy megismertessük mindenkit azokkal az információkkal, amik ténylegesen, ahogy a doktor úr is mondta az előbb, alá vannak támasztva tényekkel. Tehát nem csak, mint az interneten is tényleg rengeteg információt lehet találni, amiből nem tudjuk, hogy melyik az igazság, és melyiket csak azért írták be, mert reklámot szeretnének belőle hozni. Jó, és akkor egy következő kérdést szeretnék itt feltenni még. A természetes anyagoknak a felszívódásának a mechanizmusáról, ha tudnám mondani, Norbert, néhány gondolatot, azt megköszönnénk. Igen, hát ezt az előbb nem említettem, ugye, hogy melyek a még nagy különbségek mondjuk a szintetikus és természetes között, de itt inkább most a vitaminokról beszélnék, tehát vannak ugye nagyon sok, hát az is el van árasztva az internet, a szintetikus vitaminok, ugye, tehát a szintetikus hatóanyagú vitaminok, és hát nagyon egyszerű így mondjuk a válasz erre, mert a helyzet az, hogy ugye a szintetikus vitaminok, azok ez nagyon sok helyen már meg lett mérve, és ki lett mutatva, töredékébe szívódik fel egyáltalán a természetes hatóanyagokhoz képest. Egész egyszerűen más a felszívódás, más a dinamikája, más a kémiai összetétele, és ugye akkor még arról nem is beszéltünk, mert erre mindenképpen szerettem volna kitérni, hogy ugye a felszívódás szót használtuk itt, ugye hát az emésztőrendszer, ugye a bérrendszeri felszívódás egyáltalán, hogy mi szívódik fel a bérrendszerből, és például, hogy az emésztőszerveink azok milyen állapotban vannak, ez egy rendkívül fontos dolog. Hogy már ha itt tartunk, igen, tényleg, tehát a gyógyszerekre bizonyos esetekben gyógyszert kell adni, kész, vagy gyógyszert kell kapni. Így van, tehát életmentő dolgok. Tehát vannak olyan esetek, amelyek bizony gyógyszerek nélkül sajnos egy nagyon súlyos állapot, akár halálhoz is vezetnének. De vannak azért olyan eltérések a szervezetben, amelyek én most már így elmúlt 15-16 év távlatából azt mondom, hogy nagyon gyakori, hogy az egyik leggyakoribb termelésem az a májterheltség. És most itt természetesen nem arra gondolok, tehát most nyilván a súlyos alkoholfogyasztás az nyilván terheli a májat, de nagyon sok esetben ugye minden, amit szájon keresztül beviszünk, az keresztül megy a májon. Na most ez minél inkább szintetikus, annál jobban megterheli a májat, illetve a májnak annál nagyobb munkát kell befektetni azért, hogy ott valamit csináljon abból a bevitt hatóanyagból. A szervezetünk szára hasznos szempontból. És ezért ugye van néhány olyan speciális, nem hagyományos diagnosztikus eszköztárban lévő vizsgálat, amivel nagyon jól ki lehet mutatni a májterheltséget akkor is, ha például valaki elmegy, és most nem arról beszélek, hogy elmegy valaki egy laborvizsgálatra, és ugye ez a klasszikus GOT-GPT, gamma-KT, még egy kicsit mondjuk az alkalikus foszfatáz, ez a mondjuk a 3 vagy 4, ami mondjuk a máj működésre utal, és mondjuk ott normális. Jó, ez nagyon sok esetben normális, hál' Istennek, de attól függetlenül még a máj sejteknek a működése az meg lehet terhelve, tehát még az sokkal nagyobb működésre lehetnek késztetve, azért, mert valakinek normális a májenzime. A laborvizsgálatok alapján az teljesen máshogy vizsgál. Ugye ott betesztek egy gépbe, vannak különböző kritériumrendszerek, és akkor az alapján mutatja meg az eredmény. Tehát az én tapasztalatom mondjuk így, és elég jól bevált, hogy is mondjam, hát terápiás lépcsőm így az elején, vagy legalábbis ezt nagyon gyakran kell alkalmazni, az egy májemésztőrendszer regenerálás így az első időszakban. Ugye ez egy ilyen kúraszerűen működik, és ami a leglényegesebb, itt a természetes szintetikusról beszéltünk, ezt gyógyszerekkel nem lehet megcsinálni. Tehát olyan, hogy májregeneráló gyógyszer, olyan nincs,
mert minden gyógyszer megterheli a májat. Nyilván valamelyik kevésbé, van amelyik közepesen, és valamelyik nagyon. És ezért, ha már itt tartunk, akkor nagyon sokan vannak természetesen, akik rendszeresen gyógyszert kezdenek. Például magas vérnyomása, cukorbetegség, hogy más nem mondjak, és a többi, és a többi. Ezekben az esetekben bizony, időnként, én ilyen esetekben simán azt mondom, hogy fél évente bizony egy hónapos májregeneráló kúrát, azt mindenképpen érdemes elvégezni. Nyugodtan lehet mindent szedni, tehát én senkinek nem szoktam azt mondani, hogy hagyja abba a gyógyszert, mert ez nem így működik. Ez nem működik. Viszont ugye például, ha majd a májregenerálással beszélünk, és ezt azért mondom, mert ez egy nagyon-nagyon általános probléma, például a máriatövis magolaj, például a kurkuma, ugye? Tehát ez például két olyan nagyon erős májregeneráló hatóanyag, amelyek ráadásul, hogy együtt visszük be a szervezetbe, ez nagyon szépen elvégzi a munkáját, és ha nem is kell arról beszélni, mert mondtam, hogy ha valaki állandóan rendszeresen gyógyszert szed, neki mindenképpen oda kell figyelni, de aki nem szed gyógyszert, sajnos ugye olyan környezeti ártalmak érnek minket, amelyek sajnos bizony megterhelik a szervezetünket, az emésztőrendszerünket és a májunkat. Amikkel nagyon fontos, hogy ezzel kezdjünk valamit, mert azért mindig azt szoktam mondani, egy jól működő máj azért a szervezet optimális működéséhez kell, jó? Mert az nyilván nem csak a méregtelenítésben, hanem legalább még 5-6 olyan fontos funkciója van, ami nagyon fontos, hogy jól működjön, mert hogyha nem működik jól, és az emésztőrendszerünk meg van terhelve a vékony bélünk keresztül, a vastagbélünk keresztül nem az szívódik fel, aminek kellene, hanem az, aminek nem kellene, akkor egy idő után biztos, hogy valami krónikus tünetcsoport, krónikus betegség, illetve betegség ki fog alakulni. Ugye ez is az egyik oka például, ugye az inzulin rezisztenciának, amiről az elején beszéltünk, hogy bizony az emésztőrendszernek a terheltsége, és mondjuk hozzáteszünk még egy kis, mozgásszegény életmódot, pluszban, hogy nem is mindig tudunk, tartósítószermentesen, mert teljesen tartósítószermentesen szerintem nem nagyon lehet élni sem, nem hogy táplálkozni, bizony becsúszik egyszer-egyszer bizonyos dolgok, de nincs ezzel gond, ha erre odafigyelünk. Tehát akkor bizony kialakulhatnak például olyan problémák is, mint az inzulinrezisztencia. Nagyon szépen köszönöm. Tehát összefoglalom, hogy mennyire értettem meg, mert itt most nagyon szépen elmondtad. Tehát azt mondod, hogy a természetes anyagoknak a felszívódása az egy nagyon jó dolog, hogyha képes a szervezet befogadni ezeket a természetes anyagokat. Tehát, hogyha a májat hozzuk rendbe, az emésztőrendszerünket hozzuk rendbe, a bélrendszert hozzuk rendbe, tehát adhatunk bármilyen csodaszert az embereknek, hogyha ez nincs rendben, akkor kicsi valószínűsége, hogy az eljut oda, ahova kellene, vagy nem megfelelő mennyiségben. Tehát jól fogalmaztam össze? Abszolút így van. Én is azt tudtam mondani, hogy a világ legjobb készítményét is kaphatja valaki, ha nincs jó felszívódás. Akkor így is úgy is a töredéke fog felszívódni, az meg nagyon sok esetben nem elég hatékony. Igen, ezt tapasztalatból tudom, mert én is jártam a Norbertnél, és amikor megnéztem, mondta, hogy na hát most ide még kár is bármit beletenni, mert ez még nem az igazi. És utána a következő alkalommal már egy kicsit jobb volt, és már csak harmadszorra derült ki, hogy akkor tényleg most már meg lehet azokat az úgynevezett jó dolgokat enni, hogy ezt használjon is. Jó, még egy utolsó kérdéskörre azért még szeretnélek meginvitálni, tehát mi az, amit javasolnál az embereknek, hogy mire figyeljenek oda magukkal kapcsolatosan, mert ez azért valljuk be férfiasan, hogy elég sok olyan dolgot csinálunk az életünkben, ami nem arról szól, hogy magukra figyelünk oda, hanem inkább minden más fontosabb, mint mi saját magunk. Igen. De most hát nyilván én azt gondolom egyébként, ugye eljön valaki hozzám, akkor van egy vizsgálati rendszer, amit megcsinálok, azonnal eredmény van, és akkor azután van egy kis ilyen terápiás javaslattétel, meg egy kis táplálkozási útmutató. Én az esetek jelentős részében nem vagyok szigorú, mert szerintem nincs értelme. Tehát én azt gondolom egyébként, hogy a mértékletesség elvét, hogyha betartjuk egyrészről, mindent lehet. Tehát gyakorlatilag nagyon sok mindent lehet, de a mértékletességet azt mindenképpen be kell tenni. Az egyik ilyen nagyon fontos, szerintem alapvető dolog, és ezzel is óriási probléma van, már ami a populáció tekint, az a folyadékfogyasztás. És itt most a vízre gondolok,
Jó, egyébként is most volt a vízvilágnapja, ugye ezen a héten most nagyon sok ilyen rendezvény is van, de tényleg, oké? Tehát nagyon fontos a megfelelő mennyiségű folyadékfogyasztás. Ez az első pont, én azt gondolom. Hogy mert ha nincs elég folyadék, nem működik úgy a sejtszintű állapot, ezek a különböző ioncsatornák sem működnek, tehát gyakorlatilag akkor arról nem is beszél, hogy a méregtelenítést csinálunk, akkor ez egy alapvető, ugye, hogy minél hamarabb kiürüljenek a megfelelő méreganyagok. Tehát ez az egyik. A másik, ugye szokták mondani ezt a zöldségeket, nyilván jó, ha zöldségeket eszünk, ez egyértelmű, de mindig azt szoktam mondani, hogy az ízlésnek én mindig meg szoktam engedni tehát a megfelelő ízlést. Most hiába mondom én el valakinek, mondjuk ha valaki utálja a sárgarépát, hogy mennyi sárgarépát kell enni, mert lehet, hogy az első nap megcsinálja, a második nap megcsinálja, a harmadik nap tuti nem fogja megcsinálni. Én azt gondolom, hogy be tudjuk abszolút úgy állítani, hogy mindenkinek az ízlésének megfelelő, a másik, hogyha nem jó ízűen eszünk valamit, vagy nem szívesen, annak egészen más a felszívódása. Például, tehát vannak ilyen apróságok. Hogyha mondjuk itt néhány alapelvet kellene elmondani, ez a folyadékfogyasztás, ez mindenképpen egy fontos dolog. Akkor a másik, hogy amivel egy kicsit így lehet, hogy például szokták ezt mondani, hogy az első jó lakottságig együnk, ugye? Ezt lehet, hogy ez is elcsépelt, én csak mindenkit arra szoktam biztatni, hogy próbálja ki. Tehát próbálja ki, amikor úgy érzi, hogy úgy először jól lakott, és hát persze nyilván ehhez kell egy kis rutin, hogy annyit szedjünk a tányérra aztán, mert az elején lehet, hogy fog a tányéron maradni, de ezt érdemes kipróbálni. Akkor a másik dolog, ugye ezzel is kicsit az emésztőrendszerünket, hogy is mondjam, tehermentesítjük, akkor még egy dolgot szoktam mondani, az is egy jópofa dolog, kipróbálni, aztán mindenki eldönti, hogy mennyire szeretné alkalmazni, hogy ugye nem rágunk eleget. Ez egy érdekes dolog, hogy minden egyes falatot többször meg kéne rágni. Na most ugye vannak olyan irányzatok, ahol azt mondják, hogy minden egyes falatot 42-szer meg kéne rágni. Én nem szoktam ennyire szélső, vagy nem szoktam ennyire drasztikus lenni. Én azt szoktam javasolni, mondjuk próbáljuk azt ki, hogy minden falatot csak 25-30-szor rágjunk meg. Rá fogunk jönni, hogy nem fogunk sokkal lassabban enni, mert gyorsan tudunk rágni. Ezzel mit érünk el? Hogy ugye a nyálban lévő emésztőenzimek sokkal több ideig dolgoznak a szájüregben, ezáltal sokkal jobban előemésztett állapotba kerül a gyomorba az étel, mi lesz? Kevesebb gyomorsav fog termelődni, sokkal könnyebben fog megemésztődni a falat, vagy az étel. Itt közben csak látom a chatfalat, és igen, az is nagyon jó megoldás, ez ugye még a következő lett volna, hogy ezt szoktam mondani, hogy kisebb tányérra tegyük az ételt, mert hát van, aki ugye vizuális típus, van, aki nem, például a vizuális típusoknál ez elég jól működik. Tehát ez elég jól működik. És akkor még van egy olyan dolog, hogy a húsfogyasztás. Én húsevő vagyok, illetve én mindenevő vagyok, igazából. Én azt gondolom, hogy lehet húst tenni, sőt, szerintem kell is, most elnézést a vegetáriánusoktól, mert én azt látom egyébként, hozzám sok vegetáriánus jön, illetve vegánok is. Ugye abból kevesebb van, ők semmilyen állati eredetű fehérjét nem fogyasztanak. És meg kell mondjam, az első vizsgálatnál egyáltalán semmivel nem jobb az eredményük, mondjuk, mint akik vegyes táplálkozásúak. Egészen egyszerűen azért, mert a szervezetnek szüksége van, sok mindenre szüksége van, de 3 makrotápanyagra mindenképpen ez a fehérje, zsír, szénhidrát. És a megfelelő mennyiségre is szüksége van. Azt már ott érdemes figyelni, ugye itt az étel minősége az viszont döntő. Tehát, hogy lehetőség szerint minél kevesebb tartósítószeres dolgokból, friss élelmiszereket fogyasszunk. Én azt gondolom, hogy ez egy olyan irány, amivel biztos, hogy nem lőhetünk mellé. És hogyha csinálunk egy ilyen májemésztőrendszer regenerát, rendbe rakjuk egyszer így, mondjuk ezeket a dolgokat, akkor utána már sokkal könnyebb ezekkel az apró trükkökkel fenntartani. Még egy dolog, nyilván a mozgás, azt azért a végére akartam hagyni, mert az egy természetes, egy kicsit mozogjunk. Jó, aztán, hogy mindenkinek olyan mozgást kell választani, amiben örömét érzi, amit örömét leli az ember. Mindenkinek van ilyen egyébként, de ez egy fontos dolog természetesen.
És a még kettő dolog, egyrészt, hogy a folyadék fogyasztás, azt mondtam, hogy fontos, de lehetőség szerint ne a főétkezések közben igyunk. Jó? Ez is egy egyszerű, apró oka van, és tök logikus, tehát hanem utána. Jó? Tehát eltelik mondjuk fél-háromnegyed óra, a szervezet fog jelezni. Tehát, és nagyon érdekes, mert a legnehezebb ételt is meg lehet úgy enni, hogy nem iszunk közbe. Tudom, hogy van, aki még a leveshez is vizet iszik, vagy folyadékot, de ez szokás. Nehéz, elfogadom, hogy nem egyszerű rajta változtatni, de simán lehet, és fogja érezni a szervezet, amikor egy olyan fél-háromnegyed óra, ez mindenkinél más, amikor egy ilyen nagyon szomjúság érzés jön ránk, na akkor lehet inni. Miért nem jó, ha étkezés közben iszunk? Azért, mert felhígulnak az emésztő enzimek, amelyeket ezt nagyon jól érzi ez a rendszer, ez be van állítva, hogyha egy nagyobb, nehezebb ételt fogyasztunk, akkor több emésztő enzim termelődik, és ezért, hogyha felhígul, lelassul az emésztés, sokkal több ideig tartózkodik mondjuk a hús az emésztő rendszerben, mondjuk a bérrendszerben, ami azért nem okoz egy nagy, tehát tehát ott biztos, hogy valamiféle ilyen biokémiai folyamatok, olyan biokémiai folyamatok indulnak meg, amelyek, most nem akarok ebben benni, biotoxinok termelődnek, tehát az annyira nem jó. Jó, tehát így nagyjából ezeket, van még sok, de ha valaki mondjuk csak ezeket így mondjuk kipróbálja, akkor én azt gondolom, hogy biztos, hogy egy idő után azt garantálni lehet, hogy jobban fogja érezni, könnyebbnek fogja érezni magát, főleg akinek olyan panaszai vannak, ilyen puffadás, teltségérzet, hasi diszkomfortérzés, stb. Tehát ezekben az esetekben mindenképpen ezt mondjuk érdemes kipróbálni. Ismételten nagyon szépen köszönöm a kimerítő választ. Én azt gondolom, hogy így egy kicsi összefoglalás megint így a végére, hogy azt mondod, hogy ha odafigyelünk magunkra, tehát megfelelő mennyiségű vizet iszunk, odafigyelünk az étkezésünkre, meg a mozgásra, amiket elmondtál az előbb, és a természetes anyagok felszívódására is, tehát a májat, az emésztőrendszert, a bérrendszert rendbe tartjuk, akkor a hagyományos orvoslásnak az életmentő dolgaiból egyre kevesebbre lesz szükségünk, és használjuk a természet által adott megoldásokat, és akkor térjünk vissza a cukorbetegségre, tehát akkor az előszobából nem biztos, hogy előre kell menni be az orvosi szobába, hanem szépen vissza lehet táncolni az egészségesek közé, ha jól értettem. Abszolút, de ahogy mondtam is, igen, tehát az inzulinrezisztencia az egy állapot, de onnan azt rendezni kell, kész. Tehát azon ott nincs. És még egy dolog, ha már itt tartottunk, amit ugye nagyon sok dolgot nem érintettünk, ugye nyilván az idő rövidsége miatt, de ha már itt a májat említjük, meg az emésztőrendszert, meg ilyesmit, akkor azt mindenképpen fontosnak tartom, hogy a probiotikumok, hogy a B-flórának a megfelelő állapota ehhez nagyon-nagyon szorosan tartozik. Tehát nyilván azt is nagyon sokszor újra kell építeni, stb., mert annélkül sem működik teljesen jól az emésztőrendszer. Tehát most ez a divatos nevén, ez a mikrobiomnak az állapota, stabilitása, az nagyon sokat számít, ez nagyon fontos. Igen, ezt ahogy mondtad nekem is, hogy minél szélesebb spektrumú egy biotikum, annál jobb a hatásmechanizmusa. Így van. Többfélét tartalmaz. Jó, nekem jelezte a doktor úr, hogy neki 3-4-kor már dolga van, úgyhogy nagyon szépen köszönjük az eddigi nagyon komoly és kimerítő hozzászólását. Írásban lehet esetleg feltenni neki kérdéseket, megígérem az ő nevében is, hogy fog válaszolni. A chatfalon kint van az elérhetősége, vagy telefonon fel lehet hívni, és még a végén ki fogjuk még egyszer vetíteni, jó, hogy tudjunk hozzá szólni. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, Norbert, a résztvételedet. Hát nagyon szívesen, és akkor én is azt szeretem volna elmondani, mert itt közben lettek kérdések, hogy aki ugye vagy írásban, az e-mail címben, vagy telefonon is nagyon. Én szeretem, ha szóban tudjuk ezeket rendezni, mert ott sokkal rugalmasabban, és akkor minden részletekben kiterjedően nyugodtan lehet akkor engem hívni. Jó, nagyon szépen köszönjük. Köszönöm én is. Köszönöm szépen. Nem raboltuk túl sokáig az idődet a 3. Nem. Úgyhogy nagyon jó volt. Köszönjük szépen, és további jó egészséget, meg sok olyan dolgot, amivel tudsz adni az embereknek egy kis egészséget. Hát, igyekszünk, úgyhogy én is köszönöm szépen a figyelmet. Köszönöm szépen. Jó, akkor tényleg még egyszer köszönjük szépen a mélyreható gondolatokat a doktor úrnak, és akkor álljunk neki ennek az 5 titoknak, jó?
Mik azok a titkok, amiket a cukorbetegséggel kapcsolatban mi megtaláltunk és felfedeztünk, és itt a doktor úrra hivatkozván azt tudom mondani, hogy ha hiteles információkat tudunk adni és kapni, akkor az lehet, hogy már egy fél siker. Tehát az 5 titokból, ugye már a legelején elkezdtem erről néhány gondolatot mondani, az ok a probléma, mert a cukorbaj az nem betegség, csak egy tünet. Tehát ugye erről már az előbb elkezdtem beszélni. Honnan lehet erre rájönni arra, hogy igazából csak egy tünetünk van? Tehát a tünetünk az mit jelent? Az azt jelenti, hogy kevés az inzulin a szervezetünkben, és cukorbetegséget állapítanak meg nálunk. Ugye a doktor úr néhány dolgot említett róla, hogy jönnek a szövődmények. Igazából nem ment mélyen bele, de a lényege a dolognak az, hogy ezek a szövődmények, ezek olyan szintre el tudnak menni, nem tudom, hogy a résztvevők között van-e olyan, akinek ilyen problémája van, hogy cukorbetegség. Gondolom, hogy azért van. Tehát nekik lehet, hogy már tudnának mesélni arról, hogy milyen szövődményeket lehet ebbe beszerezni, de a látástól, a hallástól, nagyon sok mindent tényleg fel lehetne sorolni, amit nem nagyon szeretnék, mert ugye nem ez a célja a dolognak, hogy megfélemlítsek bárkit is, viszont ez egy tünetnek a tünete. Nem tudom, mennyire érthető, ahogy mondom. Tehát a lényege a dolognak az, hogy jelenleg ott tartunk, hogy a nyugati orvoslás, és nem akarom őket semmilyen szinten megbántani, nem biztos, hogy visszamegy egészen az okig. Mit gondolnak, vagy bocsánat, mit gondoltok? Mi lehet az oka a cukorbetegségnek? Tehát mi lehet az az igazi ok, amiért ez megfordul, és előkerül, és itt van, és a mindennapjainkban van. Mik lehetnek a legfontosabb okok? Ugye beszélünk a táplálkozásról, beszélünk a tartósítószerekről, beszélünk erről, arról. Stressz, mit gondoltok, hogy mennyire játszik szerepet abban, hogy valaki cukorbeteg legyen? El tudjátok azt képzelni, ugye a magyar nyelv gyönyörű, felmegy a cukrom, hallottatok már róla? Felmegy a cukrom, tehát ideges vagyok, nyűgös vagyok, minden bajom van, stresszes vagyok, ez van, az van, amaz van. Létezhet, hogy ez egy kiváltó ok? Nagyon nagy a valószínűsége, hogy igen. Krónikus stressz, köszönöm szépen. Akkor hallottam, vagy láttam, hogy írtátok, szeretethiány. Ezen kívül nagyon sok olyan minden van még, ami lelki eredetű. Viszont a lelki eredetű dolgokra mit lehet csinálni? Ha mindenki hazamegy és megnyugszik. Ezt ugye nem nagyon hisszük el, csak szeretnénk. Az, hogy elmegyünk egyet sétálni, elmegyünk a természetbe, ezek persze, ezek biztos, hogy bejönnek. Viszont elképzelhetőnek tartjátok azt, hogy amit mi emberek elrontunk, azt a természet helyre tudja állítani nekünk? Tehát amit a természet megalkotott gyógynövényeket, azoknak van egy bizonyos rezgése. Amikor a meditáció, ez is egy nagyon jó gondolat, egy nagyon jó megoldás. De van ennek sokan jó Istennek hívják, lehet így is, tehát hogy kinek milyen szimpatikus. Tehát a Jóisten megteremtette az embert, megteremtette a gyógynövényeket, ők szinergiában vannak. Tehát ez a szinergia, ez azt jelenti, hogy felismerik egymást. Tehát amikor az előbb kérdeztem a Norbertet arról, hogy felszívódása a természetes anyagoknak. Tehát én tudom, 16 év tapasztalatából most már merem állítani azt, hogy a természetes alapanyagok, tehát ezek a gyógynövények, és ugye beszélnek a hatóanyagokról, én inkább azt mondanám, hogy vannak rezgések. Olyan rezgések vannak ezekben a növényekben, amik a bennünk lévő diszharmóniát képesek visszaállítani. Tehát a felborult egyensúlyunkat ezekkel a rezgésekkel vissza lehet állítani. Lehet, hogy ezek a rezgések mérhetők, lehet, hogy nem mérhetők, igazából nem tudom. Én egy dolgot tudok, az, hogy működik. Tehát tapasztalati tényekről tudok beszélni nektek. Tehát el tudom mondani azt, hogy a cukorbajnak, a cukorbetegségnek az okát megkeressük azt a stresszt, megkeressük azt a valamit, ami okozza főként, és erre keresünk olyan gyógynövényeket, amik ezt rendbe teszik, azt a rezgést visszaállítják a szervezetben, akkor a kompjúter elkezd normálisan gondolkodni.
az a komputer az, ami itt fönt nekünk úgy besikerült, mert ez a komputer adja meg azokat az információkat a szervezetben lévő mirigyeknek, meg az összes többi mindennek, a szívünknek, a májunknak, az izmainknak, azt az információt, amire szüksége van. Na most, amikor a hasnyálmirigyben lévő bétasejt nem kap arra elég információt, vagy pontos információt, hogy neki mennyi inzulint kell termelni, akkor mi lehet a megoldás? Nem inzulint adunk, mert ugye azt tudjuk, hogy ez egy zsákutca, hanem azt mondjuk, hogy adunk az agynak egy olyan impulzust, egy olyan rezgéstartományt, vagy az immunrendszernek, mert elképzelhető, hogy az immunrendszer adja az információt az agynak, és az agy utána képzi le mindenkinek a melót. Elképzelhetőnek tartjátok? Jó, ez így, ez az összefüggés. Tehát, hogyha eljutottunk odáig, hogy kevés az inzulin, akkor megnéztük a bétasejtet, nem termel eleget. Megnézzük a hasnyálmirigyet, ugye nincs rendben a bétasejttel való kommunikációja. Megnézzük az agyat, hogy miért nem csináltat elég inzulint. És utána megnézzük, hogy az agynak miért van ilyen információ. Nagyon egyszerű, mindig az immunrendszer a bűnös. Tehát ha az immunrendszer nem tud jól működni, akkor rossz információkat, rossz inputokat ad az agynak, ami utána kianalizálja, és ezt végigviszi. Ez így megvan? Tehát elég mélyen beástuk már magunkat abba, hogy hol lehet az ok. Persze, és ott vannak a lelki dolgok is, de a lelki dolgok meg az immunrendszer ott már nagyon közel vannak egymáshoz. Oké? Tehát, hogyha a lelkünket egy örömforrással, mint amit itt írjátok, bele tudjuk egy kicsit egy olyan helyre tenni, ami számára komfortos, neki jó. És mellé még adunk egy olyan rezgést egy külső világból, mondjuk a gyógynövényből, ami segíti őt arra, hogy az agynak megfelelő inputokat adjon. Ezek a megfelelő impulzusok az agyban majd elkezdik a jó információt leküldeni a hasnyálmirigybe, meg a bétasejtbe, és egyre jobb mennyiségű inzulin fog megérkezni, annyi, amennyire szüksége van a szervezetnek. És elképzelhető, hogy aki már évek óta, tehát az én a tapasztalati tőkémben elmondhatom, most már 11 néhány éve van nekünk egy olyan termékünk, amit odaadunk az embereknek, és több 10 éve, tehát már napi szinten 4-5-ször szúrta magát inzulinnal, nála is van megoldás. Hihetetlen. Tehát egyszerűen nem lehet elképzelni, hogy mire képes a természet. Nem mi, mert mi kik vagyunk hozzá képest. Jó? Tehát a cukorbetegség az nem egy betegség, csak egy tünet. Tehát mindig az okot keressük meg. Jó? Tehát itt van az az átverés, amit ugye mi szeretnénk átlépni. Jó? Ez lenne az 5 titokból az egyik. Keressünk egy másik titkot. Mi lehet még? Hol találhatunk a titokra, úgymond megoldást? Az előbb már utaltam rá, hogy hol van az a titok. Tehát bennünk van. Lehet, hogy bennünk van, lehet, hogy elő tudjuk húzni, hogyha egy jó meditációban megtaláljuk. Mindannyian képesek vagyunk erre? Lehet, és hányan csináljuk meg? Higgyétek el nekem azt, hogy nem is tudom melyik nagy írónknak volt ez, hogy a téma ott hever az utcán, csak le kell érte hajolni. Én azt mondom, hogy a megoldás, tehát az igazi titokra való megoldás ott van az útszélén, csak hajoljunk le és keressük meg. Ott vannak azok a gyógynövények, amiket arra teremtett a természet, hogy bennünket egyensúlyba tudjon hozni, amikor mi ezt már elrontottuk. Rendben? Tehát a második titok az, hogy a megoldás az orrunk előtt van folyamatosan. Tehát az út szélén, meg a mezőkön, meg mindenhol olyan pici kis növénykék, akikre igazából nem is figyelünk oda, mert azt hiszük, hogy hát azok gyomnövények, nincs rá szükségünk. Nem tudjuk. Mi lehet ennek az oka? Miért nem tudjuk? Mit gondoltok, miért nem tudjuk azt, hogy ezek a gyógynövények mire valók, milyen csodákat képesek megcsinálni? Kinek érdekel az, hogy ezek a gyógynövények bennünket úgymond meggyógyítsanak? Rajtunk kívül? Rajtunk kívül kinek érdekel? Tehát van egy társadalom, amiben élünk. Van, hagyd ne bántsam, a gyógyszeripart, akinek nem az a célja, hogy mi ismerjük a gyógynövényeket, nem az a célja, hogy mi természetes módon meggyógyuljunk, hanem amit a Norbert is elmondott, hogy olyan kémiai
szereket szedjünk be, amiknek van egy rakás mellékhatásuk. Miért kellenek ezek a mellékhatások nekünk? Hát, hogy utána szedhessünk másikat. Tehát folyamatosan eljussunk arra a szintre, hogy mellékhatások nélkül már nem tudunk élni. Bizonyára van köztetek olyan, akinek muszáj gyógyszert szedni. Nem tudom, van-e hitetek arra, vagy elképzelésetek, hogy a gyógynövények, a gyógyszereknek a nagyon-nagyon nagy részét ki is tudják váltani. Vannak olyanok, akik ezt elmerik hinni, aztán van, aki elhiszi egy részét, az már egy fél siker. Tehát én azt gondolom, hogy ha ebbe az irányba haladunk, akkor ez tud működni. Jó, tehát ez egy másik nagy titok volt. Van egy harmadik nagy titok, nem tudom, hogy azt tudjátok-e, hogy a gyógynövény szó az miből származik. Vagy egyáltalán van-e valakinek arra egy frappáns mondata, hogy mi az, hogy gyógynövény? Erre hallottam egy pár évvel ezelőtt egy nagyon jó gondolatot, amikor azt mondták, hogy a gyógynövény az a növény, aminek az alapanyagából gyógyszert csináltak. És a jelenlegi társadalmunkban úgy gondoljuk, hogy azok a gyógyszerek, amik ott vannak szintetikusan előállítva, ezek megmentik az életünket. És ez így igaz, hogyha életveszélyes helyzetbe kerülünk. Viszont mi van akkor, hogyha ezekkel a gyógynövényekkel rendbe tesszük az egészségünket, rendbe tesszük az egyensúlyát, a szervezetünknek az egyensúlyát, és ettől a perctől kezdve elmúlik az a lehetőség, hogy mi majd egy olyan problémába belekerülünk, ahol már muszáj lesz a gyógyszereket alkalmazni. Természetesen egy balesetnél, meg minden, ott az egy másik dolog. Tehát ott azért kell. Tehát az életmentés az egy nagyon szép dolog, és én azt mondom, hogy erre szükségünk van. Tehát ezért élünk társadalomban, ezért vagyunk emberek. Viszont ez az alapanyaga a gyógynövény. Jó, és itt megint szeretnék visszatérni a rezgésekre, meg el szeretnék mesélni egy történetet, amikor én találkoztam a Faragó András színművészünkkel, bizonyára ismeritek, egy nagyon, nagyon jó emberről van szó, és a beszélgetésünk alkalmával elmondta, hogy ő nagyon komolyan cukorbeteg, ennek 3 éve már ennek a találkozásnak, vagy beszélgetésnek, és már ott tart, hogy olyan szövődményeket sikerült neki begyűjteni, ami eljutott odáig, hogy már az egyik lábujját le kellett vágni, és mondták neki, hogy ez szépen lassan fokozódni fog, tehát ne is reménykedjen abban, hogy ebből kilábalhat. És volt egy találkozónk, mi kerestünk valakit, akit ismernek, és ezzel a problémával küzd. Tehát találkozásunknak ez volt az apropója. Beszélgettünk, elmondtam neki ezeket a titkokat, amikről most nektek is beszélek, hogy ott van a gyógynövényekben, meg hogy nem betegség, meg az összes többit is, és hogy az alapanyag, meg a gyógynövény, meg hogy az agyat hogyan lehet fölépíteni. Egy elég hosszú beszélgetés volt, és azt mondta, hogy jó, próbáljuk ki. Elkezdte. Tehát most direkt róla beszélek, mert nem volt egy egyszerű eset. Tehát hónapokon keresztül nem akartak az eredményei úgy változni, ahogy szerettük volna. Tehát tényleg több hónap eltelt, és akkor fordultunk a szakértőnkhöz, hogy mi történhet. És ekkor jött be, amit a Norbert mondott nekünk az előbb, amikor azt mondta, hogy hát igen, felszívódás, máj, gyomor, meg az összes többi, és kiderült, hogy 15 féle gyógyszert szed az András. És elkezdtük szépen lassan egyenként, kettesével, hármasával leváltani a gyógyszereit gyógynövényekre. Tehát hasonló mechanizmusú gyógynövényekre, mint amit egyébként gyógyszereket szeret. És csodák csodája, egy fél év után eljutottunk odáig, hogy az eredményei egyre jobbak lettek. És az egyre jobb eredmények odáig jutottak, hogy másfél-két év után körülbelül eljutott odáig, hogy most már nem kell neki gyógyszert szedni. És rendben van a cukorszintje.
Jó, ő ezt fel is vállalta, tehát bármikor a mi színeinkben ezt el is mondja nagyon szívesen. Jó, és itt egy nagyon fontos dolog, amiről már az előbb beszéltem, tehát, hogy a gyógynövényeknek van egy bizonyos rezgése. Tehát amikor a hatóanyagokról kezdünk beszélgetni, hogy milyen hatóanyag, meg hogyan, meg mint, akkor eljutottunk odáig, hogy a hatóanyagok helyett ezt a rezgést használjuk. Tehát minden növénynek van egy bizonyos rezgése. Ennek a rezgésnek kell beépülni a szervezetünkben. Nem tudom, bizonyára tudjátok azt, és erről is beszélt a doktor úr, hogy van egy növény, és van benne sokféle hatóanyag. A sokféle hatóanyagból a tudósok kiválasztanak valamit. Bizonyára ismeritek, szerintem a legismertebb a máriatövis, és a máriatövisből a szilimarin nevezetű hatóanyagot szokták kikiáltani arra a célra, hogy igen, a szilimarin az a májat rendbe tudja tenni. Ennek van valóság alapja, tehát ez teljesen rendben is van. A gyártónktól, egy másik doktor úrtól kaptam én meg azokat az információkat, hogy ugye bizonyára, mikor jártunk még iskolába, a kémia órán, emlékeztek rá, volt az a sok kis pötty, amik úgy össze vannak egymással dugdosva. Tehát ezek a kötések, amik alkotnak egy sejtet, egy hatóanyagot, meg bármit, ami a világunkban van. Na most, amikor kivonjuk mondjuk a szilimarin tartalmat egy növényből, és azt összesűrítjük, és mondjuk egy kicsi kapszulába beleteszünk 300 mg szilimarint, akkor azt tudjátok, hogy ott nem lesz benne a máriatövisnek minden egyes olyan alkotóeleme, amit szinergiában, vagy szinergikusan összerakott a természet. Elhiszitek, vagy higgyétek el nekem, mert tapasztalati tényről beszélek, higgyétek el nekem azt, hogy az a szilimarin, ami lehet, hogy sokkal több van benne, de annak sokkal kisebb része fog felszívódni, és úgy a helyére kerülni a szervezetben, mint ami a rendes máriatövis. Tehát ezért mi azt tűztük az zászlónkra 16 éve, hogy csak és kizárólag természetes alapanyagokból dolgozunk. Ezeket nem bontjuk meg azokat a szinergiákat, amik benne vannak ebben a természet által összerakott profi termékben, tehát ebben a gyógynövényben. Nem bontjuk fel, mert lehet, hogy van benne 300 olyan összetevő, amit meg se vizsgáltunk soha. És lehet, hogy olyan pici kell belőle, amit észre se veszünk. Elképzelhetőnek tartjátok, hogy az életünkben vannak olyan pici dolgok, amiket nem veszünk észre, és ezek a legfontosabbak? Volt már veletek ilyen? Volt már olyan, hogy pici dolog történt. Tehát mondjuk hazaértél, és a kutya, macska, kicsi gyerek egy mosolyt oda tett neked az ajtóban, és azt mondtad, hogy basszus, ez mennyire jól éreztem magam, és lehet, hogy észre sem vetted, csak egyszerűen jó volt. Jó, ilyen apróságok a felszívódásban. Jó? Oké. Beszélt a doktor úr a mesterséges és a természetes anyagok felszívódása közötti különbségről. Ugye ez lenne a negyedik titok, már bele is kezdtem az előbb. Tehát ez a negyedik titok az, hogy a mesterséges alapanyagoknál, tehát egy C-vitamin. 1000 mg-os C-vitamin, nem tudom, tudjátok el, hogy ennek 5%-a, tehát 50 mg szívódik fel. Megesszük a több ezer mg C-vitamint, és 1000 mg-onként 50 mg-ot hasznosít a szervezet. Ez még a kisebbik baj, de többi kiürül, csak sajnos nem mindig tud kiürülni. Tehát benne is maradhat, és ez meg több problémát okoz, mint hasznot. Viszont ha természetes anyagról beszélünk, a természetes anyagoknál a felszívódás az szinte 100%-os, mert felismeri a szervezet. Tehát azt a rezgést befogadja, amit szintén a természet alkotott meg. Ez eddig rendben van? Mindenki számára? Tehát a lényege a dolognak az, hogy a természetes anyagnak az a lényege, hogy felismeri a szervezetünk. Tehát magyarul felismeri az immunrendszerünk, ami megadja az agynak a parancsot, és azt mondja, hogy oké, rendben, ő jöhet, mert ő olyan, mint mi vagyunk. Oké? Tehát ez egy nagyon fontos dolog. Az ötödik, hogy tudjunk egy kicsit előrébb is haladni. Csináltunk rengeteg felmérést a 16 év során, és a doktor úr szintén
mindig rá hivatkozom, mert ugye beszélt ezekről a dolgokról, hogy azt mondta, hogy az interneten lévő információk 10-15% az, ami valóságos. És a többi, honnan tudjuk, hogy melyik a hiteles információ? Tehát hiteles információkat kiad a gyógynövényekről manapság? A gyártó? A gyógyszergyár? Az orvosoknak nem is nagyon szabad, tehát tisztelet a kivételnek, mint Norbert is, aki inkább a gyógynövények felé hajlik orvos létére, de szerintem az orvostársadalom nem nagyobbik része van még ebbe az irányba beállítva. Tehát a lényege a dolognak az, hogy valahol a véleményeket, köszönöm szépen, a véleményeket, a felhasználók által leírt dolgokat tudjuk elfogadni. Tehát én ezt úgy szoktam mondani, én nem vagyok orvos. Jó, tehát ezt azért előre bocsátom. Én amiket tudok a gyógynövényekről, meg ezekről a dolgokról, ezt én mind onnan tudom, hogy a 16 év tapasztalata bennem van. És az a sok száz, sok ezer ember, aki megírta a tapasztalatát, elmondta a véleményét arról a termékről, amit egy olyan csoport állított elő, aki ért hozzá. Jó, tehát itt mindig az a lényeg, hogy valaki ehhez értett. Tehát van például olyan ember a csapatunkban, nézzétek csak, van egy aranyos kis bábunk, ő a mi remeténk, az Zafir remete. Tehát ő neki már a nagypapája is, tehát nem pont neki, hanem akiről mintáztuk, ő neki már a nagypapája is gyógynövényeket gyűjtött, és adta oda az embereknek, hogy meggyógyulhassanak, meg az édesapja is, és ő is viszi tovább ezt. Tehát ilyen emberek vannak a háttérben, akik ezt meg tudják csinálni. Nekem összesen annyi feladatom van, hogy a Zafir márkanév alatt összegyűjtsem ezeket a csodákat, becsomagoltassam úgy az embereknek, hogy el tudják fogadni, eljusson hozzájuk az információ, és meggyógyulhassanak tőle. Tehát most Svájcban csináltattunk egy olyan kapszulát, most körülbelül már 2 éve van a piacon a forgalomban, ami a bélben oldódik. Tehát nagyságrendileg bizony, nem tudom, tudjátok-e, hogy a felszívódások mondjuk egy teánál. Tehát, hogyha megiszunk egy nagyon finom teát valamilyen gyógynövényből, a finom az nem mindig igaz, mert előfordul, hogy nem túl jó az íze, de hát megkeresünk hozzá valamit, hogy egy picit talán jobb legyen, egy kis mézet vagy citromot. Ott körülbelül 6-7%-kal tud a hatanyagoknak bekerülni a szervezetbe, vagy a rezgéseknek, hogy ahogy mondtam az előbb. Aztán vannak a tabletták, ott már jobb az arány, ott már 10-12%. Bizonyára tudjátok, mert összesajtolják, cellulóz, meg sok mindent tesznek bele. A kapszulának talán a legjobb a felszívódás, az olyan 16-17%. Ennek egyetlen egy oka van, hogy általában a bélben szívódnak fel a hatóanyagok, és ugye a kapszulák nem bírják ki a bélben az áthaladást, tehát ott megszűnnek létezni. És a hatanyagok nagy része a gyomorban, a gyomorsavban ott azért el tud veszni. De most a gyomorban felszívódó kapszulák, azoknak az az előnye, hogy ők kibírják a gyomornak a savtartalmát, és át tudnak menni ezen az emésztőrendszeren. Jó, tehát ez körülbelül nagyjából így néz ki, és ott legalább 85-90%-os felszívódási esélye van egy hatóanyagnak, tehát én azt mondom, hogy ezt érdemes volt nekünk meglépni. Jó, a hiteles információkra visszatérve, tehát azok a hiteles információk, amik tapasztalati tényeken alakulnak. Ennyi, és utána mindenki azt mond, amit szeretne, és a tapasztalati tényekre csak annyit, hogy azok a tapasztalati tények, akik megtalálhatók, foghatók, és nem csak valaki felírta valahová. Jó, tehát én azt gondolom, hogy ezekre kell odafigyelni. Ugye az elején szerintem kihagytam, de körülbelül 1,5 órát terveztünk arra, hogy ezt a webináriumot, meg a te időtöket elvegyük. A kérdésekre lesz lehetőség majd a végén, jó, majd próbálom úgy csinálni, hogy még hagyjunk időt, és tudjak is válaszolni azokra a kérdésekre, amikre tudok válaszolni. Amire nem, azt meg természetesen a doktor úrral megkonzultálva megkapjátok írásban a választ. Jó, viszont szeretnék mondani néhány, tehát egy olyan termékről szeretnék most nektek beszélni, ami ezeket, amikről eddig beszéltünk, úgy magában hordozza. Tehát úgy hívják, hogy Zafir Lén, neki van már egy 12 éves története, és arra hivatott ez a termék, ez többféle gyógynövényből áll,
Ez arra hivatott, hogy meg tudjuk oldani azt, hogy helyreállítsuk azt az egyensúlyt a szervezetben, amit sikerült felborítanunk. Jó? A gyógynövények, elmondom, jó? Tehát így röviden, tehát hogy ne raboljam vele az időtöket, tehát miből áll? Tehát van egy eperfalevél, ő a terméknek a fő hordozója. Ő arra hivatott, hogy az összetett cukrokat, amik nem bomlanak egyszerű cukrok, viszont hadd kérjem meg a kollégámat, mert erről van egy leírásunk, hogy ezt tegye már ki, hogy el is tudjátok olvasni, amit most én mondok, jó? Mert lehet, hogy az információ fontos számotokra. Tehát, hogy az eperfalevél az összetett cukrokra nem bomlanak egyszerű cukrokra a tápcsatornában. Ez szépen fogalmazva, tehát olyan anyagot tartalmaz maga az eperfalevél, hogy a cukrok, amik bent vannak, azok lassabban szívódnak fel, tehát amiket megeszünk, azok lassabban szívódnak fel, és így nem lesz olyan extrém a vércukorszintnek a megemelkedése. Jó, és így nem fog, jó, itt most látható számotokra? Jó, meg látom ki is lett téve, hogy akkor ez elérhető. Jó, tehát a lényege a dolognak az, hogy nem lesz extrém a vércukorszint emelkedés, így nem lesz egy olyan hatalmas nagy kiugró probléma. Aztán a homoktöv is egy másik csodanövény, ami megerősíti a saját szervezetünknek a védekező rendszerét, így az anyagcsere betegségekre is egy nagyon jó választ tud nyújtani. Ezen kívül bizonyára tudjátok, hogy nagyon komoly összefüggés van a szív és a szív- és érrendszer és a cukorbetegség között. Tehát, hogyha valakinek ingadozik a vérnyomása, akkor sokkal nagyobb a diabéteses megbetegedésnek a lehetősége. Viszont ha galagonyát is teszünk bele, már pedig tettünk bele, akkor megakadályozza ezt a magas vérnyomást. Tehát az ingadozó vérnyomást inkább. Mert ugye a galagonya arra van felépítve, arra találták ki nekünk a természet, hogy a szívritmust helyben tartsa. Aztán van egy utifű, ez nem igazából ismert növény, ott van az út szélén, ahogy beszéltem róla. A szervezetünkben lévő szénhidrátokat lebontó anyagcsere folyamatát tudja úgymond felpörgetni, felgyorsítani, és a glükóz toleranciát, a cukorbetegség egyik fő okozóját úgymond semlegesíteni tudja. Majd van még egy falevelünk, a nyírfalevél. A táplálkozással felvett felesleges cukormennyiséget a vízzel együtt a vese ki tudja választani. És így nem kerül be úgymond zsír formájában a szervezetbe. Jó, tehát ezek az alkotóelemei ennek a terméknek, ezeket olyan szinergikusan lettek összeválogatva, tehát nagyon sok minden van még, tehát beszéltünk a fajéról, a kaporról, meg sok mindenről, nekünk ez vált be a legjobban. Tehát tapasztalati tények. Jó, köszönjük szépen ezt a képet. Visszatérhetünk az eredetire, Barni. Tehát a lényege a dolognak az, hogy eljutottunk odáig, hogy ezekből a növényekből összerakott termék képes arra, hogy visszaállítsa a normális folyamatát a szervezetünknek. Bármilyen furcsa hangzik. Tehát képes arra, hogy eljuttassa a szervezetünket arra az ideális egyensúlyi állapotban, amikor rendben van a vércukorszintünk. Hihetetlennek tűnik? Hihetetlennek tűnik, mert nem vagyunk hozzászokva, hogy ezt meg lehet oldani. Jó? Ha gondoljátok, itt akkor egy másik van, tehát van itt nekünk néhány tapasztalati tényünk, hogy kinek segített már az afirlin. Ha gondoljátok, akkor ezt is kitetetem. Barni, légy szíves, tedd ki, hogy ezt is el tudjuk olvasni. Jó, itt tényleg csak néhány emberről van szó. Őket azért tetettem ki, mert saját ismerőseim. Tehát őket meg lehet kérdezni, tehát élő emberekről van szó, akik valamilyen szinten már benne voltak ebben a problematikában, mint az előbb a Farag Andrásról beszéltem, de mondom, őt is meg lehet kérdezni, tehát élő emberekről beszélünk, és nem azért fogják mondani, mert nekik ilyet kell mondani, hanem egyszer ezt megélték. Egy isaszegély kedves ismerősöm
magas volt a vércukor szintje, és szépen leírja, azt mondja, egy barátom ajánlotta másfél évvel ezelőtt a diazolin, úgy hívták az előző termékünket, hogy diazolin, vagy itt vicces. Diazolin, ez volt a termék neve, és amikor áttettük ebbe a vékonybélben oldódó kapszulába, akkor kereszteltük át zafirlinre a készítményt, csak azért, hogy ne legyen meglepő, hogy miért van ott a diazolin. És azóta szedem, ennek köszönhetően sikerült lecsökkentem az eddig szedett gyógyszereimet, ezért szívesen ajánlom másoknak is, akik cukorbetegségben szenvednek, és ő vállalta a nevét, most itt ugye nagy plénum előtt vagyunk, tehát itt nem fogjuk kiadni, de ha valaki kéri, akkor nagyon szívesen. Akkor van nekünk itt egy ilyen barátunk is Gyöngyösről, aki 10 éve inzulinos cukros volt, az égyomri cukra volt 14 és 16 között, és ő is még a diazolinnal kezdett, ezek nem friss történetek, és 7,8-ig le tudtuk vinni. A 3 doboz Zafir diazolin, tehát Zafirlin kapszulát beszedtem, 8-as cukorról, most 5-össel működik, és szerintem 3 hónap alatt ez egy rendkívül jó eredmény. 2 év után sikerült Seres Sándornak Békés Csabára eljutni odáig a diazolinnal, tehát még az előddel, a többi hasonló terméknél jóval hatásanyagosabbnak bizonyult. Köszönöm szépen a figyelmet, és várom a kérdéseket, és ahogy megígértük, Kecskés doktor úr elérhetőségei itt vannak. Itt vannak a mi elérhetőségeink is, és ha most megírjátok a kérdéseket, akkor nagyon szívesen válaszolok arra, amit tudok. A Krisztina írta, hogy 1-es típusú diabéteses 10 éves gyermeknek ajánlod. A tapasztalati tényekre tudok alapozni megint csak. 4, 5, 6, 8, 10, 12, 14 éves gyermekek voltak, sőt már 3 éves is volt, tehát ővele még azért egy kicsit gond volt a kapszula lenyeletésével. Sokkal gyorsabban regenerálódott a szervezetük, mint a felnőtteknek. Tehát sokkal gyorsabban, bármilyen hihetetlen. Tehát csodát tudnak művelni a gyógynövények. Tehát, nem tudok ennél nagyobb csodát a világunkban elmondani, vagy nagyobb áldást, hogyha ebből az irányból közelítjük meg. Mert tényleg a gyerekeknél, ugye nincs annál rosszabb, mint mikor a gyermekünkkel probléma van, és nem tudjuk a megoldást, és megyünk fűhöz, fához. Tehát én gyerekkoromban rákos voltam, és vittek a szüleim az orvosokhoz ide-oda, és nem nagyon volt megoldás. Tehát, és láttam rajtuk azt a kétségbeesést. Tehát én azt mondom, hogy ez a leg. És mondom, tehát nagyon jó hírem van, a gyerekeknél a legjobbak az eredményeink. Van itt egy másik kérdés, inzulinos cukorbeteg plusz extrém hipertónia, neki mehet-e? Gyógyszereket ugyanúgy szed mellette. Én azt mondom, mint ahogy a Norbert is említette, hogy a gyógyszereket én nem hagyom abba, vagy nem hagyatnám abba senkivel, tehát nincs erről szó, hogy bárki is abba hagyja, hanem elkezdjük mellette szedni, és folyamatos vércukor szintmérést ajánlunk ugyanúgy, mint addig, és abban az esetben, amikor észreveszi a változást, akkor lehet gyöngíteni az addigi beállított gyógyszereknek a mennyiségén. De ehhez én javasolni tudom a szakértőnket, vagy akár a doktor urat is, tehát akinek milyen szimpatikus. A doktor úrnak van természetesen díja, tehát azt nem tudjuk prezentálni, viszont a szakértőnkkel kicsit más a helyzet. Győző kérdezi, hogy 1 éve szedi a Metformin tablettát, az EHOMI értéke 5,5 és 7,5 között ingadozik, ki tudja váltani a termék a gyógyszert? Igen. De ugyanezt mondanám, mint az előbb elmondtam, hogy előbb mellette kell szedni, és ahogy csökkennek az értékek, úgy kell szépen lassan csökkenteni magának a tablettának a mennyiségét. Tehát például a Faragó Andrásnál is, ha jól emlékszem, 2 vagy 3 szemet szedett napi szinten, és akkor mindig így felesével szedegettük el tőle, addig, amíg teljesen el nem hagyhatta. A Zafirlint a mai napig szedi,
hisz abban, hogy az neki kell, és nem vesszük el tőle ezt a lehetőséget. Egyébként az Afirlinnek az adagolása az úgy néz ki, hogy 2x1-jel szoktuk elkezdeni mindig, mert nem tudjuk, hogy a szervezet hol fog reagálni. Egy héten keresztül, ha nem reagál, akkor felmegyünk 3x1-re, mindig egy hétig tartjuk, és amikor elkezd reagálni a szervezet, az lesz az övé. És ami után rendbe jött, lehet, hogy ez fél év, lehet, hogy 3 év, mindenkinél más, akkor utána majd lehet szépen visszajönni, és amikor még tudja tartani, akkor egyre kevesebb. Nekem van egy barátom, aki 5-ször szúrta magát tűvel, és úgy vitte be az inzulint a szervezetében. Ő azt mondta, hogy elhiszi nekem, meg 2 oroszlát beszélgettünk Egerszalókon a melegvizes medencében, és igazából semmi más nem történt, csak a végén azt mondta, hogy Ferikém, én ezt neked most elhittem. Mondom, jó van, Laci, de akkor most mi lesz veled? És eljutott odáig, hogy hát ennek most már 8 éve, vagy 10 éve lehet. Most 2 éve nem hallottam róla, tehát azelőtt mindig kérte a terméket, hogy kell, egyre kevesebbet, de mostanában nem hallok róla, úgyhogy valószínű, hogy már nem is szedi. Tehát sok évig tartott neki, de abba hagyhatta ezt is. Igen, Győző, a termékünk szedése közben lehet velünk konzultálni. 2 lehetőség van, vagy az ügyfélszolgálatunkat lehet felhívni, természetesen minden egyes helyünkön megjelenik, vagy pedig, hogyha valaki igényli, ugye most felajánlottam egy lehetőséget, a szakértőnkkel való konzultációt, aki ma rendel, számára a szakértőnk is ott van, utána vele tarthatja a kapcsolatot, és vele tudnak megbeszélni minden egyes változtatást, vagy esetleg még plusz dolgot, mert az Afirlin sem csoda, tehát nincs ilyen, lehet, hogy ott is segíteni kell majd a felszívódásban, akár a májnak a regenerálásában, akár a bélnek a tisztításában, mert még nagyon sok minden lehet, de ezt ő meg fogja oldani. Igen, Zsolt, 2x1 reggel és este. Nagyon fontos, hogy gyógynövényekről beszélgetünk, ezt soha ne felejtsük el. A gyógynövények nem teszik tönkre a gyomrot, tehát legalább 10-15 perccel étkezés előtt kell beszedni őket, bőfolyadékkal. Ez nagyon fontos, hogy ugye bélben oldódó kapszulában van, de ne tegyük ki extrém helyzetbe ezt a kapszulát sem, mert ha ott van a rengeteg kaja között, sokkal nehezebben tud felszívódni, vagy átmenni a gyomortraktuson, mint hogyha már előtte ott van, és majd előtte át tud érni. Azt mondja, hogy nekem írt diagnosztizáltak, nem szedek rá semmit, viszont ritmusszabályzót, antidepit, nyugtatót szedek, kezdeti zsíramály van, nekiugorhatok. Ugyanazt tudom mondani, hogy 2x1-jel neki kell ugorni, és meg kell figyelni, hogy hogyan reagál a szervezet. Lehet, hogy nyugodtabb lesz egy kicsit, mert ezeknek a növényeknek van egy olyan hatása, ami antidepresszánsként is működik, és észrevehető lesz az, hogy a nyugtatóból is kevesebb kell, az antidepresszánsból is kevesebb kell, viszont az antidepresszáns helyett azt mondanám azonnal, hogy én a csengőfüvet, alias Orbáncfüvet ajánlanám, mint természetes anyagot. A zsírmájnál pedig sokat fog segíteni a máriatöv is, meg a Zafirlin termék, mivel hogy az anyagcsere folyamatot felerősíti, ott is nagy valószínűséggel komoly segítséget tud nyújtani. Jó? Gyógyszerek és termékek, még egy kérdés, gyógyszerek és termékek között 2 óra kell, hogy elteljen. Ez egy kérdés, igen, tehát én is javasolni szoktam, viszont egy dolgot nem szabad elfelejteni. Az, és még egyszer elmondom, unásig szoktam ezt mindenkinek mondani, hogy ezek gyógynövények, nem teszik tönkre a gyomrot és a szervezetet, mindig étkezés előtt legalább 10-15 perccel kell őket beszedni, lehet fél órával is hamarabb, az nem baj. A gyógyszereket viszont vagy evés közben, vagy étkezés után kell, tehát ott ha nem is telik el 2 óra, de majdnem, viszont addigra már a gyógynövények elkerültek a gyomorból, mire beérkezik a gyógyszer. Tehát szerintem 1-1,5 óra is elegendő kell, hogy legyen.
Lekkának van egy kérdése, hogy neki zsírmája van, hiába szedi a Mária tövést, nem változik semmi, mivel hogy 2-es típusú cukorbeteg, és vajon fogja ezt segíteni. Nekem az a meglátásom, hogy nagy a valószínűsége, hogy igen, viszont itt is a szakértőre tagsálnám át ezt a kérdést, mert ugye a Mária tövés az használ, viszont a cukorbetegség az meg erősíti ennek a zsírmájnak a kialakulását, viszont hogyha ezt a terméket valaki szedi, ahogy az előbb is már elmondtam, akkor nagy a valószínűsége annak, hogy felgyorsul az anyagcsere folyamata, és ez alapján ez szépen lassan vissza tud húzódni. Ne higgyük azt, hogy ez 2 héten belül megtörténik, de egy hosszabb időtávban, ha betartja azokat az előírásokat, amiket a szakértőnk mond, szerintem van rá esély, hogy ez szépen fog működni. Egy olyan kérdés jött még, hogy inzulinrezisztenciát állapítottak meg, befolyásolja-e a vérnyomást, ami ingadozó. Ez teljes összefüggésben van a kettő. Én azt mondanám, hogy az ingadozó vérnyomásra, ugye benne van ebben a termékben maga a galagonya, tehát az már segíteni fog. Viszont én ez mellé tennék egy galagonyát még pluszban. Tehát a galagonya ugye a szívritmus szabályozza, van ebben a termékben, de ugye nem akkora mennyiségben, mint amennyire lehet, hogy szükség van. Tehát mellé tennék egy galagonya olajkapszulát, és akkor a kettő együtt szerintem gond nélkül az inzulinrezisztenciától meg tudja menekíteni, hogy nem előre kelljen menni az előszobából, hanem visszafelé az egészségesség irányába. Vérnyomás csökkentő hatású készítményünk van, több típusban is lehet mondani, attól függ, hogy milyen típusú. Tehát az elején nem mondtam én azt, hogy van az ok és van a tünet. Tehát az, hogy a vérnyomás magas, annak valamilyen okkal kell, hogy legyen, ezt az okot kell, hogy megkeressük. Tehát, hogyha most csak a vérnyomásra akarunk valamit mondani, akkor azt mondom, hogy fagyöngy. Általában viszont van egy kombókészítményünk, ami a galagonya fokhagyma fagyöngy, és én látom írta is a barnamás, és ez nagyobb hatékonysággal tud segíteni, mert itt odafigyelünk arra, hogy az élfarakat tisztítjuk, egyszer a fokhagymával, a fagyöngy ugye leviszi automatikusan magát a vérnyomást, a galagonya pedig a szívritmust szabályozza, és ez a három együtt olyan szinergiában van egymással, ami azt merem mondani, hogy igazából nagyon nagy valószínűséggel meg tudja oldani a problémát. Természetesen, hogyha 1-2 hónap alatt ez nem akar változni, akkor megint csak azt a kettőt tudom ajánlani, mert akkor még mélyebbre kell ásni, hogy hol lehet az ok, amit rendbe kell tenni. De én továbbra is ugyanazt mondom, hogy a természet mindenre megadja a választ, és nagy valószínűség szerint, tehát most 4 gyártóval dolgozunk már együtt, és eddig még mindig mindenre megtaláltuk. Tehát a koleszterin szinttől kezdve, nem tudom, hogy bizonyára tudjátok, még azért vagyunk itt 42-en, most azt azért hagyd dobjam ezt a témát fel, hogy ez elmúlt 2 év, ugye ez a pandémiás időszak, meg oltás, meg nem oltás, itt azért mindenkinek van elképzelése erről a világról, erre is van megoldás. Tehát arra is van megoldás, hogyha valaki beoltatja magát, meg arra is, ha nincs. Tehát a gyógynövények ezt is megoldják, csak ugye mi nehezen akarjuk elhinni. Sőt, még erre a világbetegségre is van megoldás. Tehát sajnos ez van. Csak ezek nem publikusak. Tehát azok az emberek, akik ezt meggyőződésben mondják, és tudják, hogy még a megoldás, azokat nem hagyják szóhoz jutni. Hát ugye nem az a lényeg. A ritmus szabályzó tiszed, a galagonya nem rántja le a pulzust. A galagonya az egy olyan rezgést tartalmaz ez a növény, ami a mi szívünket úgymond abba az irányba fogja mozdítani, hogy tökéletesen működjön. Tehát a szívnek a működésének a ritmusát fogja szabályozni. Tehát nem fogja lerántani, hanem szabályozni fogja a ritmust.
Jó, tehát neki ez a dolga. De nem tehát még egyszer elmondom, a hatásmechanizmusa a gyógynövényeknek teljesen más. Tehát egy ritmusszabályzó, ami olyan szerekkel van megcsinálva, amit az emberek találtak ki, ő azt mondja, hogy ő majd beállítja a ritmust. Én azt mondom, hogy a növény, például a galagonya, az nem erre van kitalálva. A galagonya arra van kitalálva, arra találta ki a természet, hogy olyan rezgést hordoz, olyan rezgéssel rendelkezik, amit ha megkap a szervezet, akkor az agyat, meg az immunrendszert arra készteti, hogy olyan parancsot adjon a szívnek, hogy a szív rendesen működjön. Tudom, mennyire érthető ez a magyarázat. Tehát máshonnan van megközelítve. Jó? Tehát az agy fogja mindig a parancsot, meg az immunrendszer adja a parancsot. Bizonyára hallottatok már a rákról is, mint betegségről. Most az sem betegség. Az is az immunrendszernek és az agynak a rossz működése. Azt is helyre lehet állítani. Jó? Tehát mindig mindenre ez a válasz szinte. Tehát a gyógynövény az nem a tünetet próbálja meg helyrehozni, hanem az okot próbálja meg helyreállítani, és az ok az mindig bennünk van, tehát mindig mi vagyunk azok, akik elrontjuk a szervezetünket. Jó, nem tudom, van-e még kérdés, most kicsit túlfutottunk már. Igen, hát szerintem mindannyian tudnátok rengeteg olyan dolgot mesélni, ami megtörtént veletek ebben a világban. Én azt gondolom, hogy tartsuk a kapcsolatot, akár írásban, akár az Afirneten, vagy a webshopon. Nagyon szívesen válaszolunk még minden kérdésre a későbbiekben is, viszont szerintem kicsit már túlléptük az időtartamokat, úgyhogy ha még van esetleg valakinek kérdése, akkor azt legyen kedves az afirnet.hu oldalon feltenni. Ügyfélszolgálatunknak esetleg telefonon, azt feljegyezzük, és akkor akár én, akár a szakértő, akár a doktor úr fog válaszolni minden kérdésre, ezt megígérem. Jó? Nagyon szépen köszönöm a részvételt mindenkinek, örülök, hogy itt voltatok ilyen szép számmal, és remélem, hogy találkozunk még. Ha bármilyen probléma van, akkor pedig nagyon szívesen tudunk segíteni. Jó? Köszönöm szépen, és mindenkinek szép estét, és nyugodalmas jó éjszakát kívánok az alváshoz majd, amikor eljutunk odáig. Köszönöm, viszontlátásra!